15 éve. Apu tud lőni. Anyu mondaná. Szóval tesszük YouTube-ra. Hallod, ne vigyél hozzá! Elkezdjük vannak. De most nem tudom azt, hogy amikor lelőttem, mi? Hát akkor jöttem ide. Kell. Lője kettő közé. Oké, egy kis simulat lehet, mikor szia. Busz, Alvi, busz! Busz van ezt! Bent is kamerázra, bent ott. Ennyi, mész. Gyerünk, Zsófi, gyerünk! Van 3 agászka, Zsófi. Itt lesz a te. 1, 2, 3. Gyerünk, Zsófika. Melyik előre, jó? Gyere elő. Jó lesz.